Sziasztok! Ebben a videóban játszani fogunk ezzel a játékkal, és nem hinném, hogy ezt sokan játszottátok eddig, de most akkor próbáljuk is. Akkor kaptunk egy Nubini pizzaninit, és elvileg ilyen, olyan, mint ott látható, olyat kell építenünk, jó sok brérottal, és akkor közben gondolom kapni fogjuk a pénzt, vagy hát nem tudom. Mondjuk hát még eléggé kevés lenne. Aha. És akkor itt tudjuk is venni a pénzt. És ahogy látom, hogyha ide rámegyünk, akkor kapunk egy brérotot. Ezt közben csinálom. Jó. Hát akkor van pénzünk eddig. Most ezt nem akartam megvenni. De én már nagyon régóta voltam úgy videó. Amúgy most, hogyha ehhez hozzáérek, akkor kapok pénzt. Hát nem. Na mindegy. Majd megvegye. Oké. Szóval 10 másodpercenként ad pénzt. Ugye nem úgy, hanem hogy 10 másodpercig ad, most egyet, hagyjam. Most nem azt akarom, hogy hát eléggé nehéz egy árban. Most már 3 van. Tudunk még egyet. És akkor kaptunk egy fulát. Jó, hogyha megnyomjuk, hogy merge, akkor összerakja őket jobbá. Értem. Na. Mennyibe? Most ezeket mit kell csinálni, hogy Mi? Aha. Itt valamit kapunk, loot. Ja, itt van. Ja! Egy lootokat kapunk, és ott a táskába. Annyi percig adja a pénzt, amennyi lootot izéltunk. Aha, nagyon jó. És meg is tudjuk venni a frulát. Nem lenne jobb amúgy egy garama? Megnézem, hogy mennyit tudunk-e venni legalább. 42. Akkor még kell valamennyi. Ennyi. Na nézzük. Mi is tudjuk venni. Oké, megvan a gamarám. Most jó sok lootunk van. Ha lehet megcsinálni, hogy hogy miért csak egyeket ad. Ja. De várj már. Így. Ja, igen. Akkor itt tudok fejleszteni, értem. Már 27 kell. 38. És akkor így fogom csinálni. Ahelyett, hogy vennék brérotot, ahelyett ezt csinálom, de mindegy. Na, mennyibe kerül? 123. Hát ez bőven megvan. 122, ilyen 4. Ezt megveszem akkor. Merge. Nem lehet még mergelni. Ja, 3 darab olyan brérotért lehet. 3 darab egy brérot. Mindegyet, ez most nehéz lesz elmondani. Gyerekek. 75-nél. Szóval is tudom. Na, 24-eket kapunk. Meg kéne csinálni 100-ig. 147. Jó. 50-eket ad már. 206. Jó. 289.
Jó, 99 kötött. Na, elfogyott az idő. Na, itt viszont meg már rengeteg ilyen van. 2 kálútunk van. Az Robuxba kerülne. Na, aha. 400. Csodás. Na, közben amúgy már 140-eket kapunk. 10k. Gyerekek. Az kellene. Hát még az most lesz. De miért telik le ilyen gyorsan? Na, gyorsan. Szedjük össze. Na. Ilyen kéne. Vagy akár egy trip-tropi. A 8,5k-s. Ilyen gyorsan leved. Nem fogom megvenni. Nem akarom. Oké. Akkor nem tudom. Ha veszek ilyet, akkor tudom összerakni 2 fruli-frullával. Ha veszek még 3-at, akkor még egy fruli-frulla, és 2 garaba, és akkor megy már. 1, 2, 3. Ezeket összerakom, és akkor 2 pipi kiwi. Jó, oké? És akkor ezek több pénzt adnak már. Sokkal többet. Na. 4,5k tudunk. Jó. Akkor... még van, na? Majdnem rámentem. Jó, megveszik most már. 700-akat ad. 1k-kat. Na, azt már meg is csinál mindjárt. Na hát akkor ennyi is lett volna ez a videó, ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, és lájkoljátok ezt a videót. Sziasztok!